Ma 170 éve végezték ki a 13 aradi vértanút és Batthyány Lajos miniszterelnököt. Batthyány Lajos élete és halála a figyelmeztetés arra, hogy mekkora érték a szabadság és a függetlenség. Ezt Áder János mondta a megemlékezésen. Tarlós István pedig arról beszélt, hogy a nemzetek akkor bomlanak föl, ha a hazafiság már nem ad védelmet. Ma országszerte tartottak megemlékezéseket. Október 6-a 2001 óta nemzeti gyásznap. Katonai tiszteletadás mellett vonták fel a nemzeti zászlót a Kossuth téren, majd rögtön ezután fél árbócra eresztették. A Fiumei úti temetőben a Batthyány mauzóleumnál volt a központi megemlékezés. Áder János Batthyány Lajosa a szintén október 6-án Budapesten kivégzett első miniszterelnökre emlékezett. Az államfő úgy fogalmazott, Batthyány Lajos nem csak meghalt Magyarországért, de élt, dolgozott és küzdött is érte. Hozzátette, a tragikus sorsú első miniszterelnököt igaztalan vádak alapján bosszúból végezték ki. A batthyányi kormány néhány hónap alatt rakta le az önrendelkezés alapjait a Bécsel folytatott húzavona közben. Megteremtették a stabil kormányzást. Alapjait, tette hozzá Áder János. Nekünk, akik ma fejet hajtunk előtte, az a feladatunk, hogy Batthyány Lajos életművét, hűségét, bátorságát közös örökségünk részeként megőrizzük. Batthyány élete és halála ünnepeken és hétköznapokon figyelmeztessen minket, mekkora érték a szabadságunk, a függetlenségünk. Tarlós István egyenként felsorolta a vértanúk neveit. A főpolgármester szerint az ő tanúságtételük az elszántság és a szembeszegülés volt. A főpolgármester hozzátette, október 6-a minden magyar embernek mély fájdalom, már a kivégzésük napján tömegekben zarándokoltak a gyászolók a vesztőhelyre. Azóta számos város közterülete emlékműve őrzi a vértanúk emlékét, akik életükben és halálukban is dicsőek maradtak nemzetükhöz. Az emlékezés feladata, hogy a jelen kapcsolatot tartson a múlttal, hogy megszilárduljon az emlékezet, az elmúlt századok eseményei, tanulságai beépüljenek a közösség történeti tudatába, és meghatározzák cselekedeteit. A nemzetek akkor bomlanak föl, ha a hazafiság érzése, ereje nem védi meg többé a nagy megpróbáltatások idején. A beszédek után koszorúzással emlékeztek a vértanúkra, valamint a forradalom és szabadságharc áldozataira.